Hello. Most lesz a tök faragós streama. Itt van a tök. Geci komoly. Rendes masszív. Jó, a setup szerintem is geci komoly lett. Ilyen kis... A kurva anyját. Beleragadt a kés. Amúgy nem megy benne a kés, de hogy... Hát, hogy... Bele kell kalapálni. Hát de tényleg, amúgy ez... Vagy ez mi? Hát... Ember... Aha, már kicsit megy benne. Fuck. Aha. Már ezt elnyeltem. Jó, ez már jót jelent, mert legalább már lassan ki fogom tudni szedni. Kéne egy gemből, hogy meg fogod-e magad vágni? Kitett az igenre. A nemen van 500. GG's. GG's. Na most elméletileg körbe van vágva. De hogy ez nem mozdul. Ilyenkor mi a teendő? Aha, megmozdult. Oh. Hell yeah! Hell yeah! Az első nagy challenge-en átmentünk. Miért vágtad felülről? Akkor hogy fogod visszatenni a fejét? Én is ezt mondtam. Én is pontosan ezt mondtam. Én is pontosan ezt mondtam. De a buta chat azt mondta, hogy felülről vágjam. De várjátok, először a belsejét elkezdem. Kikanalazni. Van ilyen baszott nagy kanalam. Jó, ezt kézzel kell csinálni szerintem. Ez kanállal nem fog menni. Tiszt. Ja, értem. Fúj, ez kurva undorító. Azt a kurva anyját. Tudjátok milyen érzés amúgy ebbe belenyomolni? Ja, milyen érzés? Mintha pinába nyúlkálnál, de komolyan, de no joke amúgy. Nem olyan, mint a tehénsegge? Hát nem tudom, tehénseggébe még nem nyúltam. Én csak olyanról tudok nyilatkozni, amihez már volt közöm. Tudod, amikor belenyúlnak XT? I don't know. Én ezt nem tudom, én erről nem tudok nyilatkozni. Az állatorvosok szokták, amikor szorulása van a tejének, meg ilyenek, megvizsgálják a kakájuk. Azt tudom, hogy van ilyen. Csak én még nem csináltam, ezért nem tudom, hogy milyen érzés, de biztos valami ilyesmi érzés lehet amúgy. Ez meddig kell ki gecózni? Még nincsen benne semmi mag meg lógósetek? Hát ez még egy kis idő lesz, passz meg. Fúj, tényleg benne volt a hajamba a tök geci. A kurvai élet megbassza. Ez mennyire hangos nektek amúgy, amit itt leművelek az asztalon? Nagyon zavaróan hangos? Nem. Ilyen ASMR-os? Ó, akkor 2 perc ASMR streamot sutok. Köszi szépen az elejé a 1 pluszot mindjárt hozzáírjuk, csak még. Csak még kibelezzük a tököt. Fú, bazd meg, remélem nem látszik rajtam, hogy amúgy ver le a víz, hogy úgy izzadok, bazd meg, mint egy szamár. Szóval fogalmaznál úgy, hogy most becsúszson egy tehénbe a kezed? Hát mondhatjuk úgy, hogy vagyok olyan nedves, hogy esetleg egy tehén se okozna nagy fejtörés nekem, igen, így is mondhatjuk. De úgy minél többet izélem, annál több ló. És megint belekentem a tököt a fejembe, bassz meg. A kurva élet megbassza már. Nézzétek meg. Egy kicsi ott ficeg, de amúgy kányra jó. Amúgy olyat kellett volna csinálni, amit a fejemre tudok húzni, geci. Ó, de hülye vagyok. Mindegy, ezt most már elbasztuk. Akkor goofy legyen? Azt beszéltük, hogy goofy lesz, nem ilyen real, meg félelmetes, meg ilyesmi. Akkor goofy legyen, ugye? Most jön a legnehezebb része, hogy meg kéne rajzolni a fejét. Legyen 2 körszeme, meg ilyen 2 kis kapafoga, nem? Megrajzoltam, várj. Megmutatom. De jó vagy el. Úgyis most jöttem rá, hogy így nagyon furán nézek. Akkor neki kezdhetünk a faragásnak.
Rajzolj neki füleket is. És utok bele mocskosdó. De mi számít megvágásnak, ami már vérzik? Hát igen. De mondjuk a felgyulladok, akkor az nem számít vágásnak. Vagy... hogyha levágom a kezem, az nem vágás, hanem konkrétan elvesztettem a kezemet. Szóval az se számít. De ha most esetleg egy újságpapír egy hajszáleret megszakítana és ömlene a vér a kezemből, az megvágásnak számítana. Azon gondolkozok, hogy a szemnél lesz ez kurva nehéz amúgy. Hogy csak én vagyok ilyen buta, hogy egyenes vonalakba akarom vágni ezt a gecótököt. Aha, lassan összeérnek itt a szálak. Na. Most már csak be kéne ütni, nem? Ezt nem... Jó, nem lehet bezúzni. Már kezd be apadni a szája, mindjárt megvan. Attól félek, hogy letöröm az egyik fogát véletlenül. Oh. Letörtem a fogát, ne! Egy foga van! Ne! Ettől féltem, hogy letöröm a fogát, bazd meg. Ez nagyon becsúszott, ez nagyon becsúszott. A kurva életbe teljesen tövig betettem azt a kurva késbe, az meg ezt nem kellett volna. Fél személyre vak lett. Be van horpadva, de nincs teljesen kivágva. Most ezt hogy csináljam meg? Az a helyzet, hogy van egy kis probléma. Nincsen gyertya. Viszont kitaláltam. Figyeljetek. W! Be honest. W vagy L? Be honest. Várjatok, közelebb viszem. Jó, hatalmas, de vagy úristen, kaszog nélkül fellángolna. Olyan lucskos lesz a telefon, vagy gacsaigzi, az biztos. Na szép. Mi? Van. W anyának. Mindenki egy W-t anyának. Van-e még valakinek név ötlete, mert ha nem, akkor csináljuk a perpolt. Jó, mindenki írjon egyet, és akkor azokat egyetlen, a legjobb tök neveteket írjátok be. Jó, írom akkor. Mik vannak itt? Dávid. Töcsköl. Jeremiás. Chuck Norris. És akkor volt még a Jani. Meg az IQ. Jó, beírjuk az IQ-t. Már nincs ilyen, hogy szeretném változtatni, új szavazás, mert amúgy meg a Jani fel se került, amit Zele írt. És akkor van a Dávid, a Töcsköl, meg a Jani. Jó, kipörgetjük keréken, jó? Na menjen, és akkor ez így el fogja dönteni. GG. Jani lesz a tök neve.